Szia, örülök, hogy újra itt vagy. Ma egy újabb fideszes kiskirályt, egy inci-finci picike kis királyocskát mutatok be neked. Tudod, van ez a sorozat, ami a NER-PDL is felkerül, amiben különböző választókerületeket járunk körbe. Na, ez is egy ilyen lesz. Ez egy hosszabb változat lesz, de a NER-PDL-ra minden ilyen területhez felkerül egy pici animációs videó. Ezt nézd meg először, hogy ha nem ismered magát a környéket, Nógrád 2-t, akkor ebből egy picit tájékozottabb lehet. Szerintem mindenképp érdemes, ez 1 perc, és jövök utána. Nógrád megye Magyarország egyik legfejletlenebb területe, nagy részben kis lélekszámú településekkel, amelyek az uniós LEADER program és a Magyar Falu program keretében kapnak támogatásokat. Nyugat-Nógrád országgyűlési képviselője, Balla Mihály, ezeknek és több más fejlesztési programnak is nagy dicsérője a parlamentben. A településeinken élők érezhetik, hogy számíthatnak a kormányra fejlesztési elképzeléseikben. Ennek ellenére a fejlesztések, közbeszerzések és a helyi beruházások haszonélvezői a térségben úgy tűnik, hogy nem a lakosok, hanem a polgármesterek, megyei közgyűlési és önkormányzati képviselők. A választókerület leggyanúsabb ügyei közül a legtöbb a LEADER program helyi pénzosztó akciócsoportjához, az Ipoly-menti Palócok térségfejlesztő egyesületéhez kötődik, amely uniós támogatásokat oszt olyan cégeknek, melyeknek tulajdonosai között közvetlen vagy közvetett módon ott ülnek a helyi polgármesterek, fideszes politikusok és családtagjaik. Mindezt úgy, hogy az egyesület elnöksége és felügyelőbizottsága is belőlük áll. Nyugat-Nógrád legbefolyásosabb figurája Balla mellett a megyei közgyűlés alelnöke Barna János, helyi botrányhős, fideszes politikus. Barna maga is rendelkezik pár LEADER programba tartozó céggel, de köthető hozzá egy olyan botrány is, amely során azzal vádolták, hogy úgy megütött egy nyugdíjas újságírót, hogy eltörött az orra. Barnával a megyei földosztások legnagyobb nyertesei is összeköthetőek. Feleségével közös otthonukba bejegyzett cégük közel 40 milliós támogatást kapott a LEADER programból, húga pedig a Balassagyarmati tankerület vezetője. Ilyen és ehhez hasonló ügyek, céghálók hálózzák be Balla Nyugat-Nógrádját, ahol nem kell messzire menni azért, hogy a közbeszerzési nyertesek és nagy mezőgazdasági cégek vezetői között kormánypárti politikusokat találjunk. Kis falvak polgármesterei nyerik sorra egymás közbeszerzéseit, adják saját maguknak a támogatásokat, és építenek belőle pár száz lelkes települések külterületére 100 milliós ipari parkokat, inkubátorházakat. Miközben a helyi politikai elit és baráti köre gazdagodik, a térség lakosainak sem anyagi, sem egészségügyi biztonságát nem képesek megóvni, az óriási szegénység mellett lakosságarányosan Nógrád megyében volt a legtöbb koronavírus fertőzött. Szóval mostantól mindig lesz ilyen kis videó, és ez bizony neked is köszönhetem, hogyha támogatod a csatornát, a csatorna működését, fejlődését. Bevallom, magam sem gondoltam volna, hogy ilyen tempóban fog ez sikerülni, de hála neked. Szóval visszatérve, itt él Balla Mihály, mármint a bemutatott Nógrád 2-es számú választókerületben, ő a Fidesz országgyűlési képviselője. Mondhatnám, ő az egyik legfontosabb szereplő a helyi politikában, közéletben, tulajdonképpen megkerülhetetlen, legalábbis ha az EU-s pénzekről van szó, hiszen a régióban nem nagyon jut uniós forráshoz, állami támogatáshoz, csak az, aki valamilyen módon kapcsolódik Ballához. Mármint úgy mondanám, hogy ma ez még így van, a választások után bizony máshogy kell lennie. Ma Magyarországon, Nógrádban bizony egy bűnszervezethez hasonlóan osztják szét a haveroknak, a rokonoknak és hát a családnak a különböző támogatásokat. Sokszor még azzal sem törődnek, hogy egy beruházás milyen minőségben valósul meg, vagy lesz-e bármilyen haszna a jövőben. A nép, vagyis a megye egyszerű gyermeke nem is álmodhat arról, hogy a húsos fazék közelébe kerül, maximum örülhet annak, ha véletlenül pont abban az utcában lakik, ahol a képviselő felújítatja az utat.
Tudom, hogy a magyar ember már gyakorlatilag immunis a mutyira, a korrupcióra, az EU-s pénzek lenyúlására, de ez nem azt jelenti, hogy ez így rendben is van. Sőt, annál inkább vérlázító egy ilyen gazemberség, minél hátrányosabb helyzet az, amiről beszélünk, ahol éppen elkövetik ezt. Márpedig Nógrád megye nem az egyik terület az országban, hanem a legelmaradottabb régió. Akár a fizetéseket, akár a munkalehetőségeket, akár mondjuk az egészségügyet nézzük. Na, Balla Mihály ebben a világban él és rombol. Már több mint 23 éve csapolja meg a választókerület forrásait. Ő maga 1997-ben az Érsekvadkerti Fidesz alapító tagja és elnöke, majd 98-tól 2014-ig a Nógrád 4-es választókerület képviselője volt. A körzet megszűnt, átírták a határait, így Nógrád 2-ben választották meg újra egyéniben, majd 2018-ban újra. Na, ennyi idő alatt azt hiszem, hogy bőven lett volna lehetősége, hogy legalább minimálisan felzárkóztassa a régiót, de hiába jöttek EU-s pénzek vagy állami források, ezekből csak nagyon keveset érzékelhetnek a helyiek. Biztos vagyok benne, hogy ez az összeállítás is sok meglepetést fog okozni még nekik is, akik ott élnek. Ahogy az előbb mondtam, Nógrád az egyik legelmaradottabb térség Magyarországon. Tele kis lélekszámú településsel, amelyek nagy részben az uniós LEADER programnak és a Magyar Falu programnak keretében kaptak támogatásokat. A fejlesztések, közbeszerzések és a helyi beruházások haszonélvezői viszont szinte kivétel nélkül a térség polgármesterei, megyei közgyűlési és önkormányzati képviselői, nem a helyiek. Ezek az emberek ilyen-olyan módon bizony mindannyian köthetőek Balla Mihályhoz, így aztán egy olyan hatalmas polip telepszik a választókerületre, amely gyakorlatilag az összes csápjával tömje a zsebét. Már ha ez nem lenne egy képzavar, de hidd el, hogy ennél nagyobb problémákkal fog szembesülni mindjárt. Természetesen nem csak Ballával gond, nehogy azt gondold. A megyei Fidesz nyugati, azaz Balassagyarmati ágának Percsina Norbert és Barna János, a Nógrád megyei közgyűlés 2 képviselő is fontos szereplője. Hogy értsd a szereposztást, ha Balla a helyi Orbán, akkor Barna János a régió Mészáros Lőrince. A képviselő 98 óta a megyei közgyűlés tagja, 2006 óta az alelnöke. És hát igazán jól járta az említett LEADER programmal, 2014-ben például mind a 4 céget több 10 milliós támogatást kapott. Hát vannak ilyen helyek. A család az oktatásban is megkerülhetetlen, Barna húga ugyanis, nagyné Barna Orsolya, a KLIK Balassagyarmati tankerületét vezeti. Jól mutatja a befolyását a lassan 10 éves eset, amikor a Fidesz Nógrád megyei alelnöke egy szórakozóhelyen úgy megvert egy újságírót, hogy eltört az orra, de több orrája is. Kórházba került, és mivel ismerte Barnát, meg is nevezte a rendőrségen, de egy évvel később mégis felfüggesztették a nyomozást, az indoklás szerint azért, mert nem tudták azonosítani az elkövetőt. Szeretnénk innen jelezni, hogy mi tudjuk, ki volt. Talán picit nyomhatott a latba, hogy Barna János rendszeresen küld Orbán Viktornak a saját házi disznótorosából. Mert ugye Magyarországon ma így működik a jogállam, ha küldesz hurkát Orbánnak, akkor bizony jogod lesz mindenhez. A másik befolyásos képviselő a közgyűlésben Percsina Norbert, akit Balla Mihály bizalmasaként szoktak emlegetni, és hát bizony elég közel is laknak egymáshoz Érsekvadkerten. Percsina feleségével közös mindkét cége egyaránt 50-50 millió forintos támogatást nyert korábban. A pénzt többek között azért kapták, mert vállalták, hogy hátrányos helyzetű embereket fognak foglalkoztatni. Később azonban az átlátszó hiába keresett ilyen embereket a cégeknél, nem talált. Hát ilyen elegáns és kifinomult a Nógrád megyei Fidesz 2 befolyásos figurája. De ez csak a jéghegy csúcsa, vagy mondhatnám a Balla polip 2 karja. Ha picit jobban belemerülünk a LEADER programba, még ordasabb visszaéléseket láthatunk. A program támogatásainak szétosztását az Ipolymenti Palócok Térségfejlesztő Egyesület végzi, amely olyan cégeknek oszt uniós támogatásokat, amelyek tulajdonosai között ott ülnek a helyi polgármesterek, fideszes politikusok, és hát bizony az ő családtagjaik. Mindezt úgy, hogy az Egyesület elnöksége és felügyelőbizottsága is belőlük áll. Az elnökségben például ott ül Markó Antal, Szügy korábbi független polgármestere, aki Barna János 2 cégében is tag volt. Így tulajdonképpen magának osztott ki 44, illetve 35 milliós támogatást ennek a programnak köszönhetően. Barna János egyik cégében érdekelt egy bizonyos Fülöp Edina, ő szintén több Nógrád megyei közbeszerzésnél céggel is összeköthető, nem mellesleg egyébként Illény polgármesterének, Dovicsin Ottónak a felesége. A házaspár közös cége is kapott több 10 milliós támogatást, de bizony nyert egy 400 millió forintos közbeszerzést is pályázaton. A
Szügyi ipari park bővítésére. Ennek egyébként 2020. augusztusáig el kellett volna készülnie, de nem készült el, sőt, hír sincs a projektről. A pénzek elosztása felett törködő egyesület elnökségében ott van Romhányi Tibor, egykori fideszes berceli önkormányzati képviselő. Ő milliókat kapott a LEADER programból, a cége által működtetett pékséghez pedig 2017-ben és 2018-ban is ömlött a több 10 milliós uniós támogatás. De ők szerezték be egyébként a Balassagyarmati Fegyháznak is az élelmiszer alapanyagokat, ezért is kaptak pár 10 milliót, 40-et. De Romhányihoz köthető cég újította fel az iskolát Bercelen is, ami 660 millió forintba került. Nekik a Barna János húga által vezetett Balassagyarmati Tantestületi Központtal kellett valahogy dűlőre jutniuk, és hát nem fogod kitalálni, sikerült. Na ott van még a pénzosztó elnökségében Vizi Zoltán, Széchenyi fideszes önkormányzati képviselője, illetve Fekete Tibor Patak fideszes polgármestere, de Illés Kálmán Szente független polgármestere is, ők is mind közel 10 milliót nyernek az egyesületen keresztül. Így megy ez ott. És bizony az Ipolymenti Palocok Térségfejlesztő Egyesülete is a fejétől bűzlik, mint a hal. Az elnöke Halmosi György, Nógrád megyei vállalkozó, aki jelenleg a Palóc Coop vezérigazgatója, amely 11 Coop üzletet üzemeltet Nyugat-Nógrádban. Az egyesület alelnöke pedig Keresztes Imre, Széchenyfalu, korábban fideszes, jelenleg viszont független polgármestere. Na, az ő felesége nevére bejegyzett építőipari cége, a Kelly Bau, a mai napig folyamatosan nyeri a közbeszerzéseket. A cégnek gyönyörű központja van, Hatházi Ákos videó alapján inkább úgy tűnik, mintha egy hacienda lenne, vagy egy majorság, ez döntsd el te. A Ballapolip csápjai a Magyar Falu programot is elérték, ahogy mondtam, innen is jelentős támogatásokat lehet ugyanis leakasztani. Az Út a pincémhez alprogramban például elektromos közmű és út épült a Szügy határában lévő pincesorhoz. Az egyik szerencsés érintett, hát mit ad Isten, maga Barna János. De ha már pince, legyen persze valami fölötte és körülötte is, ebből következhet, hogy a megyei földosztások legnagyobb nyertesei is bizony összeköthetők Ballával vagy Barnával. Érsekvadkerten található a Nógrád megyei földek egyik legnagyobb nyertesének, az Agromérának a székhelye. Vezetőségében ott ül többek között Holman József, akit egyébként szintén Érsekvadkert egyik független önkormányzati képviselőinek tudhatunk. Ugye ez az a hely, ahol Balla is elkezdett politizálni, 2002 és 6 között önkormányzati képviselő volt ott. Szintén a cég vezetői között találjuk Szabó Jánost, aki egyébként csak valószínűleg ugyanaz a Szabó János, aki 2019-ig több cikluson keresztül volt fideszes önkormányzati képviselő a községben. Hát ilyenek a cégek arrafelé. A Polip tehát hízik, de mit látnak ebből a helyi lakosok? Azt gondolnánk, hogyha ennyi forrás érkezik a körzetbe, annak legalább valami szemmel látható eredménye van, még ha az helyiek mondjuk az életszínvonalukon keresztül nem is tapasztalják ezt. Számtalan forrás megy el, hát minimum 2-es hasznúnak mondható projektekre, ilyenek leginkább mondjuk a felhozott inkubátorházak és ipari parkok. Szügy, ugye itt él Barna, és a Romhányi család székhelye, Bercel, ők együtt több 100 millió forintos EU-s támogatást kaptak ilyenekre, inkubátorházak létesítésére. A két település pályázata ráadásul betűre pontosan ugyanaz volt. A berceli inkubátorházat például 2020 májusáig kellett volna megépíteni, tehát ez a mai napig nem történt meg. Szügy viszont, csak hogy legyen valami jó is, kapott plusz 50 milliót egy porta építésére, ami legalább elkészült. Még nagyobb pénzekért is készülnek ipari parkok, Szügyön például az ilinyi polgármester feleségének cégén keresztül, vagy a Széchenyi-felfalui polgármester családjának cégén keresztül egyházas dengelén. Mondhatnád, hogy épül, szépül Nógrád megye, akkor miért gond, hogy egy kicsit megszedik magukat a tehetősek? Hát azért, mert Nógrád megye nem épül és nem szépül, és nem kicsit szedik meg magukat a helyi Orbán szolgák. Mert hogy a Nógrád megyében élő átlagpolgár életszínvonala egyre távolodik még a magyarországi átlag életszínvonaltól is, nemhogy közelebb kerülne az európaihoz. Nógrád megye az országos statisztikák szerint hosszú évtizedek óta Magyarország egyik legfejletlenebb régiója. A Balassagyarmati és a Széchenyi járások egyre inkább leszakadnak más térségektől, ezt még maga Balla Mihály is elismerte egy parlamenti felszólalásában. Nógrád megyéről tudjuk, hogy alapvetően
a legalacsonyabb, az ország legalacsonyabb jövedelmi viszonyokat mutatja Nógrád megye bármely statisztikák. Arra viszont 23 év alatt nem volt képes, hogy szociális, oktatási vagy képzési programokat hozzon a választókerületébe. A megyében 11%-os volt a munkanélküliség 2021 első negyedévében, ez a legrosszabb szám az országban. De a foglalkoztatást is megnézhetnéd, ott egyetlen megye előzte meg. És még nincs vége itt sem. Az egyfőre jutó GDP értéke 2019-ben messze Nógrádban volt a legalacsonyabb. A megyében élők átlagkeresete pedig csak 2 megyében rosszabb az országban. Viszont cserébe legalább az egészségügyi statisztikák is borzasztóak. Nógrád megyében volt lakosságarányosan a legtöbb koronavírus fertőzött, és hát a halálozás tekintetében is bizony az élbolyban járt a régió. Az infrastrukturális fejlesztések is elmaradnak, ennek eklatáns példája a Balassagyarmati vasúti szerelvények folyamatosan romló minősége. Több vonalon is lecserélték a korábbi klímás vonatokat, helyükre ilyen igazi ósdi, elavult fapados szerelvények kerültek. Ráadásul egyébként a járvány alatt megszűnt a közvetlen Budapest-Balassagyarmat vonal. Barna János stílusosan egy Facebook kommentben azt írta, hogy Balassagyarmaton vasútra semmi szükség. Viszont ha kocsival járnál arra, akkor te magad tapasztalhatod, hogy valószínűleg útra sincs szükség a képviselő szerint, vagy legalábbis ezt érezheti ő, mert hogy út sincs. Lukak vannak körbevéve aszfalttal. De nem lenne tipikus fideszes Fellegvár Nógrád, ha nem lennének illegális építkezések és az ehhez kapcsolódó hatósági ügyeskedések is. Hogy csak egy példát mondjak, az utóbbi években sokat lehetett hallani Oszter Sándor építkezéséről, azokról a műtavakról, amit ott hozott létre Diósjenőn. A színésznek szüksége volt tóra, a tónak meg szüksége volt patakra, ami feltölti vízzel. A térség egyetlen patakja viszont állami tulajdonban volt, így hát nem értékesíthető, de Oszternek segített a diósjenői önkormányzat, átminősítették a patakot, így a színész megvette. Igen, a patakot. Igen, csak pofás birtokot alakított ki, saját templommal, istállóval. Gratulálunk neki. Az ügyben okirathamisítás miatt indított nyomozást az ügyészség, mivel a vád szerint megtévesztették a diósjenői képviselőtestületet, amely csak amiatt hagyta jóvá a tórendszer kialakításához szükséges engedélyt, mert azt gondolta, hogy nem azt hagyja jóvá. A helyi lakosokat is felháborította az eset, de az ezzel kapcsolatos ülést 2 perc alatt befejezték, hiszen leszavazták, nincs itt miről tárgyalni, mondták a fideszes képviselők. Megállapítom, hogy a képviselőtestület a napirendi pontokat nem fogadta el, ezzel a testületi ülést bezárom. Köszönöm szépen. Ügyeskedés az építési engedélyekkel, EU-s pénzek leosztásával, rokonoknak, haveroknak, kétesedményű fejlesztések. Na ez ugye Nógrád megye Balla vezetésével. A régió, amely egyre inkább leszakad az országtól. Balla Mihály nagy károkat okoz a választókerületének, viszont parlamenti álmok futásaival az egész országnak. 2019-ben az ő alelnöksége alatt fogadták el az orosz hátterű kémbanknak gúnyolt Nemzetközi Beruházási Bank székhelyének Budapestre költözését. Egy évvel később, szintén az ő alelnöksége idején döntött a bizottság arról, hogy nem tárgyalja a fehéroroszországi választások elítéléséről szóló javaslatot. De bizony ő volt az alelnök akkor is, amikor elfogadták a Paks 2 építésére szolgáló orosz állami hitelről szóló megállapodást is. Balla aktív képviselő a parlamentben is, fegyelmezetten szavaz. 2018-ban ő is igen nyomott a rabszolgatörvényre, nagyon helyesen persze, legyen mindenki rabszolga, ahogy egyébként 2019-ben megszavazta az MTA törvényt is, annak ellenére, hogy ő maga is tanár, és hát ugye az akadémia szabadsága ezáltal jelentősen csorbult. Mit számít ez egy tanárnak? Balla nem csak a megszólalásaival, de a közösségi médiás posztjaival is jelzi a urainak, hogy bizony hű szolga. De hát lássuk be, mit is tehetne, ilyen a hűbéri viszony. Szolgálja a felette állót, tapossa és kizsegereli az alatta állókat, akiket egyébként igazából képviselnie kellene. És mindent hoz, amit Rogánik elvárnak tőle, sőt, néha egy kicsit túl is teljesít, nem csak ő ír alá, de még a propagandistát is oda szervezik Bohár Dániel személyében, amit láthatod, mert ha valahol, akkor ott kell aláírnia. De most hát én teljesen jöttek. És akkor Danikám, tedd meg azt az óriási megtiszteltetést, hogy nálunk írod alá Széchenyiben.
Balla Mihály helyi picike király szeretne nagyon látható lenni. De sajnos csak belesimul a pártja rendszerébe, ő is dagonyázik a fideszes posványban. A közösségi oldalán minden fűszál átadásáról posztol egyet, de ezek nem a régió felemelkedéséről szólnak, csak a saját vállát veregeti. Balla már 6. országgyűlési ciklusát tölti, Nógrád megyét kéne képviselnie, tehát ott érdemben semmi nem változott. Nem lépett előre a régió, nem szűntek meg a mutyik, nem lett jobb az élet. És nincs okunk feltételezni, hogy ez a következő ciklus alatt máshogy történne, ha ő marad az országgyűlési képviselő. Na ezért javaslom a nógrádiaknak, hogy válasszanak mást. És hány Balla Mihály van még az országban? Na erről szól a NERP idő egyébként, igyekszünk őket bemutatni szépen sorban, rendben. Összegyűjtjük a képviselőltek, vagy éppen a kerület gázos ügyeit, bemutatjuk a visszaéléseket, mert az a cél, hogy mindenki valós képet kapjon arról, hogy milyen Orbánék rendszere. Mi volt az a 10 éves rombolás, amin túl vagyunk. Ha pedig tetszett a videó, akkor a lájkokon és megosztásokon túl kérlek, hogy támogasd akár a videók miatt, akár a NERPédia működése miatt a csatornát. Nagyon hálás vagyok, hogyha ezt megteszed, mindent megtalálsz hozzá a leírásban. Köszönöm, hogyha ezt megnézted, és ha továbbadod ezeket az információkat, hamar jövök újra ilyen anyaggal, hogy végigmenjünk az egész országon. Addig is vigyázz magadra, én is vigyázok rád. Szia!